Szeretettel köszöntök mindenkit a Vasvári Örökség Népfőiskola nevében, és hát a Vasvári Örökség Népfőiskola szeretettel köszönti a Magyar Örökségdíjas Molnár B. Józsefet, aki által közvetített értékeket megbecsülve azt kívánjuk neked, hogy aki még tud, az pendel üljön ki. Görög kar. Mindenki át. Sok Szent József napokat vígan megélhess, napjaidat számlálni ne légyen terhes. Az ég harmadja szívedet újítsa, áldások álljon házad elborítsa. Te néked minden öröm, holtig adasség, amellett több bánat ne találkozzék. Légyen életnek virága, mint kinyílt szíved, ne szenvedjen semmi sebesnyit. De sebesnyit. De sebesnyit. Juhász Zoli, kérem, hogy a elnézést. Köszönöm szépen. Szeretettel megkérjük. Köszönöm előadásod megtartását. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Én is szeretnék még fél szót szólni, két fél szót. Az egyik az, hogy sose írtuk rá a program értesítőre azt, hogy a műsorváltoztatás jogát fenntartjuk. Most ilyen lesz. Most elmondja, hogy mit gondol, tehát kicsit változtat a magyarázás témára. A másik az, hogy nem vagyok bunkó, de nem fogom kikapcsolni a telefonomat, hogy elnézést kérek, mert érkezik ide két lakó, lesz holnap egy konferencia itt szemben, és nem ismerjük egymást, ők tudják az én telefonomat, én az őjét nem, és tehát valószínűleg meg fognak csengetni, tehát azért nem kapcsolom ki a telefont, tehát bocsánat, illetve ki kell majd közben mennem, ide megváltozom őket hátra. Aztán beimitálom őket ide, ha gondolják. Ennyi, elnézést előre is. Mert ez egy szállás. Nagyon Isten, jó estét! Most már a harmadik napos vagyok, mert 1930. március 17-én a Marcalihoz tartozó Cserhát pusztán az édesanyám egy egészséges fiúgyereket hozott a világra, és ez ezelőtt 3 nappal történt. Tehát 3 napos Jóska bácsi fog most előadást tartani, mégpedig 3 kápolnáról. Ennek az előadásnak az a címe, hogy Mese 3 kápolnáról. Benne lesz az is, amit témául ajánlottam, az áldozatból támadó élet, mert hiszen körülöttünk most itt a halak időszakában minden teremtett élő létező, az emberen kívül halálra adja magát, áldozatra adja magát, mert áldozat nélkül nincsen újulás az életnek, áldozat nélkül nincsen élet. Annak, amivel a Teremtő Isten formált bennünket, és amivel megtart bennünket, ez a szeretet az ő egyetlen törvénye, ennek az alapja az áldozat. A közénk született Isten Jézus mondta annak idején, hogy nincs nagyobb szeretet annál, mint ha valaki a barátjáért az életét áldozza. Ezt mostanában elfelejtjük. Mostanában elfelejtjük, és ha úgy tűnik a sorsunk, életünk, helyzetünk, hogy úgy alakul, úgy formálódik, hogy áldozatot kell hozni, akkor találunk 2-3 akárhány kifogást, igyekszünk elkerülni az áldozatot. Pedig anélkül nincsen biztonsága, nincsen boldogsága az embernek, anélkül nem működik a Teremtő egyetlen élő Istennek az az összhangzata, ami nem. Azért választottam a 3 kápolnát, mert
mind a három kápolnának igen fontos szerepe volt, illetve van a magyarság életében. Ezekre nem nagyon figyelünk oda. 1947-et írtok, amikor hasznoson egy parasztasszony az urával együtt július 2-án forrott. Július 2 a Saldos Boldogasszony ünnepe is. A régiségben, annak ellenére, hogy 1867-ben a nyakunkra ülő első liberális kormány ennek piros betűségét megszüntette, annak ellenére még a második háború után is, ott, ahol élt nemzet a hazának, piros betűs ünnepnek tartották meg. Ez a jó lelkű asszonyság, Sántáni Csépe Klára nagyon szégyelte magát, hogy ezen a szent ünnepen az ő ura, aki minden galasra fogához vert, és aki nem igen törődött a Teremtő Istennel, arra kényszerít őt, hogy dolgozzon vele. De hát verekedős is volt az ura, félt attól, hogyha nem megy markot szedni a kaszás ura után, akkor ebből verekedés lesz. Amikor belet harangoztak, ember abba hagyta a kaszálást, megebédelte, lepihent az ember a akácfa alá, amely ott volt a húzatáblának a szélén. Asszony pedig a fönnálló húzából megkereste a legszebbet, a legnagyobbat, és kérte Boldogasszony, az Isten szülő asszonyt arra, hogy ne haragudjon erre az emberre, hogy az ő szent ünnepén is dolgozik, és engem is arra kényszerített, mondta Klára asszony, hogy dolgozzak vele. Megjelent a felhők mögött az Isten szülő asszony, és szólt neki, Klára, nem messze innen, Falós úton, az erdőben, pontosan megmondta, hogy hol, találsz egy kicsi mosaras részt. A kicsi mosaras résznek a közepén ott van az én forrásom, elhanyagolva. Kérlek téged, menj el oda, és tisztíts ki azt a forrást. Aztán miután kitisztítottad, akkor állítsatok oda egy feszületet, aztán majd később, nem sokkal később, emeljetek ott egy kápolnát, mert szükség van erre a kápolnára. 1947 már túl a választási családon, már Mátyás, Rákosi Mátyás, a teljhatalom uralkodó, mögötte az egész szovjet hatalommal. Klára asszony nem merte megmondani a urának, hogy Szűz Mária őt mire kérte. Aztán augusztusban még egyszer megjelent neki álmában Szűz Mária, és figyelmeztette arra, hogy mit kért tőle. Klára asszony aznap reggel kénytelen volt az ő urának elmondani. Az ura indulatba jött. Mondta az asszonyának, hogy régóta tudom, tapasztalom, hogy bolond vagy, Klára. De hogy ilyen bolond legyél, azt azért én nem gondoltam. Tudod, hogy én sokat elvöltem ott azon a részen, Falós úton, hogy csak kő van, kő, meg egy kevés föld. Mindig csodálkoztam azon, hogy azon a kevés földön hogyan tud megmaradni a fa. Hogyan tud ott erdő létezni. Ott semmiféle mocsaras rész nincsen. Én kimegyek vele. Oda, ahova te, Szűz Márián, mocsaras részt mondod nekem. De viszem a fejszémet. Ha nem találjuk meg azt a mocsaras részt, akkor Klára ott téged, elegem van belőle, föllapítalak. El lehet képzelni, hogy Klára asszony, ez a hatelemes parasztasszony, milyen szívvel, lélekkel indult ki Falós útra, de megtalálták azt a kis mocsaras részt. Azon a helyen, pontosan azon a helyen, ahol neki Szűz Mária ezt kijelölte. Az első csoda aznap történt. Kitisztították ezt a mocsaras részt, és mikor jöttek hazafele, ez a részeges verekedős
De minden garast fogához verő ember, aki javarészt fuvarozásból ért, 2 szürke marha ökre volt, és azokkal fuvarozott, szóval visszafelé jövet, mondta, hogy Klára, eladjuk a 2 ökröt, és elkezdjük építeni a kápolnát. Klára nyakába vette környéket, ment először a püspök úrhoz, a püspök úr nem tudta el, hogy ő valóban beszélgetett az Isten szülő asszonnyal, nem adott engedélyt a kápolna építéséhez. Aztán ment a megyei tanácshoz, ment a járási tanácshoz, ment a községi tanácshoz, nem adtak engedélyt arra, hogy kápolnát építsen állami területen. Klára asszony annak ellenére az urával és a legszűkebb rakósággal elkezdte építeni a kápolnát. 1948-at írunk, már létezik az ábó. Még nem az ABA, egyelőre még csak az ábó létezik. A kápolnának a falát ilyen fél méter magasra húzták föl, amikor megjelenik a hatóság, megfelelő kísérettel, ott van a tanácselnök, a megfelelő kíséretet a rendőrség, illetve az ábó adta. A tanácselnök megkérdezi Klárától, hogy ki adta az engedélyt. Klára asszony fölmutat az égre, és eltakarodnak. A legveszettebb időszakban, a bolsevizmus időszakában fölépül a kápolna. Fölépül a kápolna, Isten a dolgát nem az egyház fejének kellett beszámolni, hogy miért és hogyan teszi azt, ami Istentől való parancs, hanem közvetlen a Teremtő Istennek Szűz Mária közvetítésével. Épült a kápolna. Már abban az esztendőkben, 1948-ban készen volt a kápolna, kicsi kápolna, téglakápolna épült, és az egyik Kossuth Díjas szobrász ott a környéken, Palóc vidéken, Klára asszony kérésére megformálta a szűzanya szobrot. Klára asszonynak a látása alapján a Falvaskuti kápolnában, most már hatalmas, nagyra növesztett kápolna, már templom szinte, ott látható ez a szobor. Csodálatos. Csodálatos ez a szobor. Tél volt, amikor elkészült. Tél volt, amikor elkészült, és december 7-én, azaz a szeplőtelen fogantatás előestéjén az egyik fuvaros ember, ugyancsak Palóc ember, aki közel lakott a Kossuth Díjas szobrászhoz, éjszaka álmában ezt a parancsot kapta, hallotta csak a szót, nem tudta, hogy kitől való a szó, asszonyi hangból, hogy hajnalban a 2 lovát fogja be a szám elé, mert hogy esett a hó. Csodálatos szűzi fehérségbe öltözött az egész tájékot, Falvaskut környékén, fogja be a szám elé a 2 lovát, és a lovak tudják, hogy hova kell menni. És ezek a lovak pontosan oda találtak a szobrászhoz, és föltették a szobrot a szánra. Ezen az ünnepen ott több 10 000 ember gyűlt össze, annak ellenére, hogy a hatóság mindent elkövetett annak érdekében, hogy oda ne tudjanak emberek menni. Hasznoson nagy ünnepeken nem állt meg a vonat. Hasznoson nem állt meg a busz. De jöttek gyalog számmal az emberek, több 10 000 ember ott volt ezen az alkalmon, amikor szűzi fehérségben öltözött az egész környék, és ez lett a búcsú ünnepe, hasznos Falvaskutnak, amikor is a Mária szobor, az Isten szülő asszonynak a szobra oda került az oltár mögé. És jöttek az emberek. Jöttek az emberek, volt olyan ünnep, amikor 80-100 000 ember ott volt Mária ünnepen. A következő évben, 49-ben például Gyümölcsoltó Boldogasszony napján
közel 100 000 ember volt ott, és nem törődtek az emberek azzal, hogy gyalogolniuk kell, mert az ember gyalogol, akkor a testi vágyakozást ki tudja gyalogolni magából, és az ember ki tudja gyalogolni magából a testi vágyakozást, ha áldozatot hoz, akkor a lelke tisztán ég. És nem törődtek azzal az emberek, akik jöttek különböző helyéről az országban, hogy az egyház nem ismeri el Klára asszonynak a látását, hogy az egyház pogányságnak tartja, ha Szent ünnepen oda zarándokolnak ebben a kápolnába, amelyet, mivel az egyház mint intézmény nem ismerte, föl se szentelte. És Klára asszony tartotta ott a szentmisét. Hatellem is parasztasszony tartotta a szentmisét, minden tudás megkapott hozzá. Nem volt földhatalmazása az intézménytől, de Jóistettől igen, arra, hogy áldoztasson. És búzaszemmel áldoztatott, mondom, búzaszemmel áldoztatott. Ami eredendő gondolkodásunkban a búza a napnövénye. Erre egyébként mindenki odafigyelhet. Egy valamire való tudós, ha a nap erejéről valami lényegeset akar megtudni, akkor odafigyel a búzára, mint magra, odafigyel a búzára, mint csírára, odafigyel a búzára, mint növényre, mint gabona növényre. A búza pontosan jelzi azt, hogy a napnak milyen s mekkora ereje van éppen. Van-e napkitörés, vagy várható a napkitörés, mert a búza minden műszernél sokkal tisztábban, világosabban és összetettebben közvetíti azt, amit a nap cselekszik. A nap. Az eredendő gondolkodásban a búza a napra utal, mert hiszen maga a búza, maga benne alszik a nap, akkor a nap pedig megnézi a középszületett Isten, Jézust. Búza, nap, Jézus. Minden búza szemen rajt van Jézusnak a képe. Én régen voltam iskolás gyerek, és iskolás gyerekkoromban az én Pankaszi, sokat emlegetett parasztöregapám megmutatta nem csak nekem, hanem velem korú unokáinak a búzát, amely rajt van Jézusnak a képe. Valóban rajt van Jézusnak a képe. Minden búzában benne aluszik a nap, minden búzában bent van az a jóság, az a tisztaság, ami a Teremtő Istentől való. Klára asszony joggal, mondom joggal áldoztatott búzaszemmel. Azok az emberek, asszonyok, gyerekek, oda zarándokoltak, azok nem törődtek azzal, hogy a gyereküket vagy lányokat nem veszik fel az egyetemre. Azok nem törődtek azzal, hogy elveszíthetik a állásukat, azzal se törődtek, hogy meghurcolják őket amiatt, hogy szent időben erre a szent helyre zarándokolnak. Klára asszony először az állam beutalta a bolondok házába. Néhány hétig volt a bolondok házában, próbálták őt leszoktatni arról, hogy higgyen abból, aki teremtett bennünket és megtart bennünket az ő szeretetével, hogy higgyen abban, amit valóságosan látott, valóságosabban, mint ahogy az ember látja a másikat. Nem tudták leszoktatni. Másodjára nem az állam, hanem az egyház, mint intézmény utalja be Gyulára a bolondok házában. Gyulán a bolondok házában 20 elektrosokkot kapott. 3-4 elektrosokk elég ahhoz, hogy az ember elfelejtse a saját édesanyját is. Klára asszony semmit, de semmit nem felejtett el. A sajátó orvos megtért. A csodák tovább folytatódtak. Az egész bolsevizmus időszaka alatt oda mentek azok, akik fölismerték Klára asszony isteni elhívását, akik meglátták benne
a Melchizedek szerint. És nekem az a véleményem, hogy a magyarság javát Jézus hitében ez a kápolna tartotta meg, illetve ennek a kápolnának a papnője, Klára asszony. A 80-as években került már oda egy tisztelendő úr. Árpád atya került oda, annak ellenére, hogy az egyház nem ismerte el a csodát, Klára asszony csodalátását, annak ellenére az egyház úgy gondolta, hogy át kell venni a kezdeményezést Klára asszonytól, nem tudta átvenni Árpád atya sem. Amikor oda került, amikor megismerte Klára asszonyt, akkor ő, Árpád atya hitte azt, hogy valóban a Teremtő Isten megbízásából Szűz Mária közvetítésével történt az, aminek történnie kell. Nem veszük figyelembe ezt a csodát, amely 48-ban kezdődött, pedig én egészen biztos vagyok benne, hogy a magyarságnak a Teremtő egyetlen Istenhez való ragaszkodását, azaz a valóságos hitét, nem szent vazékságát, ez a kápolna tartotta meg. Ha nincs ez a kápolna, akkor nincs magyarság. Sokkal komolyabb volt minden másnál, amit hangosan közvetít a média számunkra. Sokkal fontosabb volt a Beszélő című folyóiratnál, akinek a szerkesztői kivétel nélkül mind liberálisak voltak. Sokkal fontosabb volt azoknál a törekvéseknél, amelyek arra valósultak, hogy a szovjet megszállás szűnjék meg Magyarország. Sokkal fontosabb volt, hogy a nemzet joga az megmaradjon Isten képében. Sokkal fontosabb. Nagyon fontosabb. Filmet is készítettünk Klára asszonyról, erről a kápolnáról. Ennek a filmnek az a címe, hogy Aranyfűrész. Ugyanis egyik látása alkalmában Klára asszony, amikor beszélget Szűz Máriával, Klára asszony azt a parancsot kapja Szűz Máriától, hogy adok neked egy aranyfűrészt. Adok neked egy aranyfűrészt, és ezzel az aranyfűrésszel neked, meg azoknak a híveknek, akik ide járnak a kápolnához, szent időkbe, szent helyre, az a feladatuk, hogy elfűrészeljék annak a kígyónak a nyakát, amelynek vörös koronája van, annak a kígyónak a nyakát, amely folytogatja nem csak a te nemzetedet, hanem a félvilágot folytogatja. Klára asszony a képletes fűrésszel, a képletes aranyfűrésszel valóban, a hívek segítségével, a valóságos hiti emberek segítségével, akik tették a lemondást, akik áldozatot tudtak húzni, elfűrészelték ennek a kígyónak a nyakát. Ez a kígyó nem csak a mi nemzetünket nem tudta megfojtani, hanem egyetlen egy más nemzetet sem tudott megfojtani. Ennek okát pedig az adta, hogy 1956. október 23-án a pesti srácok, akik csodalátók, mert hiszen a komosz az csodalátó. A komosz, aki már nem gyerek és még nem felnő, a komosz korában Isten tenyérére kerül ebben a ingatott állapotban. A komosz akarata ellenére mindenféle viszontagságot meglát a környezetében. Mondom, minden viszontagságot meglát a környezetében. Emlékszem rá, amikor egy Etelka lányom gimnazista volt egyik szombaton, amikor együtt volt a háromtagú családunk, vacsora közben mondta azt, hogy apa, te ilyeneket beszélsz, aztán olyanokat cselekszel. Anya, te is így vagy ezzel, te se vagy külön.
Pestesen szóval köpni, nyerni nem tudtunk, mert igaza volt, és minden indulat nélkül sorolta föl azt, amit neki nem tetszik a szűkebb családjában. De a kamaszok nem csak azt látják meg, mert tisztán látunk. Ők nem csak azt látják meg, ami a közvetlen környezetükben rossz, hanem a tágabb környezetben is meglátják, mert látóvá válnak Isten akaratából a rosszat. Igen, 1956 a kamaszok szabadságharca, a pesti srácoké. Nem a világháborúról töltöttem le, ott voltam. Ott voltam. Ekkora gyerkőcök, 10 évesek, a Korvin közben. Megfélemlítették az akkori világ legerősebb szárazföldi hadseregét, ez a szovjet hadsereg volt. Féltek a szovjetek, féltek. Az egyik szovjet tiszt, amikor parancsot kapott arra, hogy menjen a Korvin közhöz, azt mondta az ő fölöttesének, hogy lőjetek föl. Itt. Én akkor sem megyek oda. Milyen fegyverük volt? Volt egy gépágy. Egy második világháborús gépágyú. Ez a gépágy arra volt alkalmas, hogy a szovjet páncélosnak a páncélt lőjék vele. Ezen kívül volt néhány kézigranátjuk, volt néhány puskájuk, volt néhány kalasnyikovuk, és volt üveg. És ott a körmünk közben ott benzinkút volt. Egy üvegeket megtöltötték benzinnel. Film felvételek készültek a Korvin köz környékéről. Tucatjával lőtték ki a szovjet páncélosokat, tucatjával. A szovjetek féltek. Nagyon féltek. A páncélosból nem mentek kiszállni. Csak a saját bázishelyükön. És lőtték, és mindenhova lőtték. Mindenhova lőtték, sőt bombáztak is. A pesti srácoknak, a tisztánlátó kamaszoknak a szabadságharcát, akiknek a szülei istenhitűek tudtak maradni, éppen a kápolna okán, hiszen jó néhány szabadságharcos szüleje az rendszeresen oda járt Falvaskodra, hogy erőt kapjon. Véresen leverték ezt a szabadságharcot. Jóval véresebben megtorolták, mint az 1948-49-es szabadságharcot, akkor hajnalú mindössze 120 embert végeztetett ki. A Kádár rendszerben bíróság előtt közel 400 embert ítéltek halálra. A halálos ítéleteket majdnem minden esetben végrehajtották. Volt olyan halálos ítélet is, hogy Mansfeld Péter, ez a kamasz gyerek még nem volt nagykorú. Az angyalföldi csapatba harcolt, Angyal Istvánnak a csapatában. Halálra ítélték. A halálos ítélet tudatában a börtönbe több mint egy évet kellett várnia arra, hogy fölkaszhassák. Iszonyú volt a megtollás. Iszonyú volt a megtollás, és jó néhány embert a börtönökbe vertek agyonni. Jó néhány embert az internáló táborokba vertek agyon. Pontos számunk erről nincsen. És amikor a szovjetek segítségében visszavitorolták a bolsevikok a hatalmat,
akkor sortüzek dörtöltek, 64 sortűz. 64 sortűz. A bíróság előtt álló Biszki Béla, aki a mai napig kiemelt nyugdíjakat a mi pénzünkből, rendelte el belügyminiszterként a sortüzeket. A nyugati pályaudvarnál, Salgó-Tarjánban, Mosonmagyaróváron és sorolhatnám. Iszonyú volt a megtorlás, iszonyú. Közel 1,5 millió ember elhagyta a hazát. El kellett hagyni a saját hazájukat. Ennek ellenére, mivel létezik Isten hatalma, mivel ő intézményen kívül működteti az ő egyházát, ennek ellenére ez a szabadsághoz, az a hatalmas áldozat, amit hozott a nemzet java, ez nem volt hiába való. Nem volt hiába való, mert a bolsevizmus megrepett. Azt a repedést már nem lehetett befoltozni. 1957-ben, egy évvel a szabadságharc véres leverése után szétesik az Internacionálé. Az Internacionálé a szovjetek 5. hadoszlopa volt. A szovjetek világuralomra törtek. Ezt nem is titkolták el, hiszen a szovjet címeren a földgömb volt, a földgömbön rajta sarlókalapács, fölötte az 5 ágú csillag a Koszovó összeülésénél. Szétesett az Internacionálé. Szétesett, mert 2 hatalmas nyugati kommunista párt tett róla, hogy szétessen. Az egyik a francia kommunista párt volt, a másik az olasz kommunista párt volt. Mind a 2 kommunista párt olyan erős volt, hogy a következő választáson hatalomra tudtak volna kerülni, és előkészítik a szovjet megszállást Franciaországban, illetve Olaszországban. Megérdemelték volna. A többiek is kihátráltak a szövetségből, az Internacionáléból. Kína még üvölt. Kína még üvölt, hogy Kádár, kevés embert öltetek meg. Még legalább 10 000 embert kell gödörbe szórni, koporsó nélkül, összedrótozott kézzel, arccal lefelé. Aztán Kína is leválik. Szétesett a bolsevizmus. A sátáni világnak a másik gyökere megmaradt, de a bolsevizmus szétesett. A szabadságharc nem volt hiába való. Az áldozat nem volt hiába. Politikustól hiába várja az ember, egyetemi tanártól is hiába várja az ember, hogy az összefüggés megkeresse, megtalálja a Falosúti kápolna és az 56-os szabadságharc győzelme között. Mert hazudnak, mert célra hazudnak. Valamelyik politikus, vagy mostani egyetemi tanár, tisztelet néhány kivételnek, ha reggel arra ébredne, hogy igazat mondott, nagyon elcsodálkoznak. Mert hazudnak, mert folyamatosan hazudnak. A sátáni nagytőke érdekében, mert a sátáni nagytőke irányítója a szabadkőmesség, az ma is velem van. Másik arcát mutatja meg, ha azt egyáltalán arcnak lehet nevezni. Még csak pofának se lehet nevezni. Aztán épül egy másik kápolna.
Erdélyben, a keleti Kárpátok egyik csodálatos hegycsúcsán, a Székavason, Gyimesi-Felső-Lóg közelében. Ez a kápolna, amelynek a romjai maradtak csak meg, ez a kápolna Orbán Balázs szerint, aki a székelyeknek képviselője is volt, annak idején még a liberális parlamentben, mindent megtett a magyarság, illetve a székelység érdekéért. Orbán Balázs, aki írta azt a hatalmas könyvet a Székelyföldről, és más tanulmánya is ismertek volnáról, hogy a magyarság egyesülésének szent helyén épül a Szentlélek kápolna. Igen, a magyarság egyesülésének szent helye volt, hiszen a Gyepővidékről búcsúra igyekvő csángó magyar testvéreim, amikor átjöttek a Gyimesi szoroson, a Szent László utat követve, itt megálltak a Székavason először. Itt megálltak, és itt megvárták a csiki székely testvéreket. Itt találkoztak. Itt találkoztak, közösen imádkoztak a nemzetért, a nemzet fölemelkedésért. Innen együtt gyalogoltak tovább, ugyancsak a Szent László útján, a Pogányhavasról lévő Szent László kápolnához, onnan pedig tovább be Csíksomlyóra, Somlyóra, ahogy ők mondják, és vasárnap, pünkösd vasárnapon, illetve néhány alkalmon, nem vasárnapon, hanem pünkösd hétfőn a csiki székelyek idáig követték a moldvai csángó magyar testvéreinket, itt imádkoztak még egyet, a Szentlélek erejével megtelve, aztán innen ment ki a maga helyére. 1744. A magyar történelem egyik leggyalázatosabb éve. 1744-ben Mária Terézia, ez a sátán fajzat, akiről dicsénusokat tanulnak gyerekeink a egyetemeken, a főiskolákon, aztán attól lefele is minden. Mária Terézia, ez a sátán fajzat, Szeged környéki velemkorú magyar testvéreink a mai napig sátánfajzatnak tartják, veszteglőzár rendeletet hozott. Tudunk elolvasni. Valami állatrész volt. A csángók attól kezdve nem jöhettek be a Kárpátokon belőle. A csángók nem találkozhattak a székely testvéreikkel. Nem csak búcsú idején nem jöhettek be, egyáltalán nem jöhettek be. Tudják a jelenlévők azt, hogy akkor ott Moldvában és Bukovina egy részén 2,5 millió csángó magyar élt. Mondom, 2,5 millió csángó magyar élt. Ott román csak szórványban volt. Annak az ország résznek a neve Kumánia. Kumánia. A csángó magyarokon kívül szép számmal élnek ott besenyők, úrzók, és a Fekete-tengernek a partján pedig tatárok. Azok a tatárok, akik igen gyakran betörtek a Kárpát-ozán belül. A csángóknak az volt a szerepe, innen a névnevük. A névnevük is, hogy amikor ő a tatár, akkor ők riasztják a székelyeket, a székely határőröket. Csángattok. Olyan szót, hogy csángálni, mi magyarok nem ismerünk, ezt a 19. század végén találták ki. Iszonyú veszedelem kezdődött a 19. század végén, iszonyú veszedelem. Trianon közvetlen előkészítése. Az első liberális kormány alatt. Közvetlen előkészítése. Ebben az iszonyatban 1967 után
mesztelenre vetkőztették a nemzetet. A mi történelmünk, a magyar történelem, az Golgota. A közénk született Istennek a Golgotája. Mára avar, előmagyarok országának szétverése volt. De 67 az a gyalázat. A gyalázat. Egyenesen következett belőle 1918 őszi rózsás forradalom, egyenesen következett belőle a Kumpéla Számuéli féle rémdrom, egyenesen következett belőle az, hogy a románok Budapestig hatoltak be, a szerbek a Bolotoni, a csehek le egészen Balazsgyarmatig rabolnak és gyilkolnak. 67 iszonyatos volt. 1867 óta nincs igaz, valóságos képünk, Orbán Balást leszámítva, róla, hogy mit is jelentett ez a 1744, ez a Besztergőzán rendelet. 1867 óta találták ki azt a szót is, hogy azért nevezik a csángókat csángónak, mert elcsángáltak a székességtől. Ők soha nem csángáltak el. Ők egy külön nagy nemzetség. Az az ige, hogy csángálni ige, az a magyar nyelvben nincs jelen. Abban a magyar nyelvben, amely a világ leggazdagabb nyelve. Ezt iskolában nem tanítják a gyerekeinknek, miért tanítanak? És az iskolában a világ leggazdagabb nyelvéről a nebulók azt tudják, hogy innen-onnan összelopkodott szavaink vannak. Még egy olyan értelmező szótár, mint a Magyar Tudományos Akadémia által kiadott értelmező szótár a világon nincsen, egyetlen nemzetnél sem. Tehát nálunk írás tudó várólók vannak, folyamatosan 67 óta. Fontos dátum 67 is. Dics Mindösszövezi. Nagyon gazdag a nyelvünk. A német azt, hogy én innen oda megyek, azt 2 szóval tudja kifejezni. Azt mondja, hogy gehen, vagy azt mondja, hogy spazieren. Az kész. De a többi nyelv is legfeljebb 2 szóval, vagy 3 szóval tudja kifejezni. Nálunk ennek, hogy megyek, ennek közel 50 szinonimája létezik. Egészen más állapotban van az ember, ha boktat, ha boldog, ha hullog, ha csoszog, ha császkál, ha csándor. Döbbenetes a nyelvünk, döbbenetes. Páratlanul döbbenetes. És ezek a különböző szinonimák ember különböző lelki állapotát fejezik ki. Nagyon gazdagok vagyunk. De az a szinoníma, hogy csángálni, az nem létezik. Azt 77 után találták ki, amikor is mesztelenre vetkőztették a nemzetet. Azt a szót viszont mind a székelyek, mind a csángók ismerik, hogy csángatni. Csángatni. Ami a harang félreverése, illetve a lármafából való zörgeltés. Nekik az volt a feladatuk, a csángók. A lármafás rendszer a Kárpátokon belül is működött, hiszen a Kárpátokon belül, ott, ahol most gyimesi csángók élnek, ott székelyek voltak,
az őrkápolnáknál, mert nem csak ez a két kápolna létezett. És a csángotást továbbadták egészen be a Csiki medencébe, hogy a székelyek időben föl tudjanak készülni. Őrizkedni mentek a hegyre. Őrizkedni mentek a hegyre. A hétfalusi csángók, ma már csak két faluba élnek, összenőttek a faluk, a székelyek és a brassói szászok között élnek, írásos emlékünk van róla a 12. század óta. Onnan sehova nem csángáltak el a székelyektől, sehol. És csángol nekünk. Csöppet más a szokásrendszerük, más a viseletük, mint a székelyek. A hétfalusi csángóknál van az a boricatánc, amelyik a balkáni népeknél általában. Új évkor harcosok tették ezt a táncot, hogy ébresszék, cselekvésre ébresszék az embereket. Ivasorba mennek, zene szóra, és katonai lépéssel járnak minden udvarba. Bemennek, köszöntenek. Ébredj, indulj! Megszünetett. Ébredned kell. Nos, csak a csángóknál, a hétfalusi csángóknál a bokájukra van kötve kicsi csörgőfüzér, malac csörgők. Részből. És ezt a csörgőfüzért, ahogy katonákkal lépnek, ezt ebből zenét varázsol. És ezt a kicsi csengőfüzért őrharangnak nevezik. Őrharangnak nevezik. A csángó. Még egy történet. A történeteknek utána kell nézni, mert az, amikor először jártam Csángőföldön a 70-es évek végén, amikor barátaimmal a Hidegségbe, a Kovács-patak mentén fel akartuk venni a sátrunkat, hogy ott éjszakázzunk, akkor megállt tőlünk ugye, 20 méter távolságra a cigányok maguk. Mondtuk, hogy nem, hát akkor befele. Persze Béla bácsi volt. Még aznap este megtudtuk azt, hogy annak idején, amikor még a csángók a hegyekbe laktak, az erdőbe laktak, annak idején László, még nem király, csupán herceg, ott harcol a hunokkal. A egyik csata után nagyon megfogyott a serege Lászlónak. Imádkozott az Istenhez, hogy segítse meg. És még aznap este, amikor László imádkozik, hogy a Jóisten segítse meg, csángók érkeznek oda. Kérték arra a herceget, hogy másnap, amikor újra folytatódik a csata, másnap hajnalban a sereg élére kerülhessenek. Csengős jogokkal. László örült. Tudta, hogy Isten küldte őket. A sereg élére álltak, és megfutamították az ellenséget. A csata után László herceg megdicséri őket. Hősök vagytok. Ti csángatok. Ettől kezdve a ti nevetek csángó. Ehhez hasonló legendon tucatjával. Tucatjával. Hazudni nem csak úgy lehet, hogy az ember valami mond, ami nem igaz. Hazudni úgy is lehet, hogy az ember elhallgat. Azoknak ez a másik fajtája és formája. Csángók. A legősibb műveltségünk megtartói.
Orbán Balázs azt írja ezekről a csángókról, hogyha a csángók elsoroltak, akkor elsorolod a székelység. Ha a székelység elsorol, akkor oda a magyarság. A csángók sorvadnak, a moldvai csángó magyarok. Hiszen a Vesztegbőzár óta, amikor is Mária Terézia leromboltatta az őrkápolnákat, a Szentlélek kápolnát és a Székavason, a Vesztegbőzár óta nem lehetett magyar papjuk. A Vesztegbőzár óta nincs magyar tanító. A 2,5 millió kovásztörző csángó magyarság 200 000-re sugarodott. A 200 000 csángó magyarból, hát a fele tud magyarul. A fele egyáltalán nem tud magyarul. De a velem korúak tudják, hogy Hunik, Attila népe, románul mondják, Hunik, nem finnugrálnak, Hunok, Attila népe. A fele tud még magyarul, de a felének a fele már darabokba beszéli a magyar nyelvet. Ami azt jelenti, hogy a magyar szavak közé román szavakat véd. Néhány nyugati székelyező csángó kivételével, csángó falu kivételével, a magyarul beszélő darabokban, magyarul beszélő csángó falvakban már a fiatalok nem tudnak magyarul. Trianonba keresztre feszítettek bennük. De nem haltunk meg. A keresztre feszítésből föltámadtunk. És most folytatják a pusztításunkat. Tudatos. A Magyar Hagyomány Műhelye, Jóska bácsi iskolája, Isi barátom is elvégezte. Magyar Hagyomány Műhelye elhatározta ezelőtt 11 évvel, hogy minden pünkösdön, pünkösszombaton a gyimesi csángókkal gyalogzarándokolunk Csíksomlyóra, vasárnap visszamegyünk gyalog Csíksomlyóra, és pünkös hétfőn pedig fölzarándokolunk a Székavason, a kápolnaromhoz. Kezdetben 20-30 mentünk föl, imádkoztunk a nemzet sorsának jobbra fordulására. Aztán elhatároztuk, hogy létrehozzuk a Székavas Egyesületet. Ezelőtt 6 esztendővel létrehoztuk a Székavas Egyesületet, amelynek az ottani elnöke, Tiszti Gergely István, Csobotfalva volt plébánosa, a belső hazabeli elnöke pedig én vagyok, jó magam. Ennek az egyesületnek a tagja, kiváló tagja, az egyik világbajnoknak is, 20 világbajnokunk, Hargitai András, a titkára pedig Szabó Mihály. Ott is vannak kint tagjai, itt belül is vannak tagjai. Az Egyesület elhatározta azt, hogy fölépítjük a Szentlélek kápolnát. Építész barátunk elkészítette tervet. 2,5 évig vártunk arra, hogy
meg az engedély, de mindent kitaláltak. Mindent kitalálta a hatóság, hogy késleltesse a kápolna építését. Egyebek között olyat is kitaláltak, hogy ott a Székhavas tetején urbanisztikai rendezési tervet kell készíteni. Kemény pénzért. Aztán tavaly előtt úgy döntöttünk, akár van engedély, akár nincs engedély, a kápolnát elkezdjük építeni. Kiváló székely barátunk, Esztán Zsolt vezetésével elkezdődött a kápolna építése. Akkor kaptuk a legnagyobb támadást. Támadott bennünket a jobb, bal, meg közép székely sajtó, a rádió, a televízió, az újságok. Támadott bennünket a katolikus egyház. Valami új pogány misztériumot akarunk valósítani ebben a kápolnában. Annak ellenére mi elkezdtük építeni a kápolnát. Talán egy hét telt el, amikor az egyik tisztelendő úr, érdemes megjegyezni a nevét, beszédes neve van, Kozma József, a csíkszeredai televízióban és a csíkszeredai újságírókon Darvas Kozma József egy csapattal fölment, amikor ott szorgoskodtak Kalákában a kápolna építők, és a építésvezetőt, Zsoltot megfenyegette azzal, hogy börtönbe csukatja. Zsolt meg a kalákások nem engedték, hogy ott filmezzenek. Eltakarodott. És épült tovább a kápolna. A fenyegetését azzal támogatta alá Darvas Kozma József, plébános úr, hogy műemléki terület, és engedély nélkül épül műemléki területen ez a kápolna. Eltelt több mint egy hónap. Már a falak így álltak, amikor megkaptuk az építési engedélyt. Eltelt még 2-3 hét, és Erdélynek a főpapja érseke levelet küldött nekünk, mert mi beszámoltunk az érsek úrnak arról, hogy kápolnát építünk, újjáépítünk, azt is, hogy milyen szándékkal. Szóval megjön Jakubin György érsek úrnak a levele, amiben állását adja a kápolnára és a kápolna építőjére. Isten segítségét kérve. Ígéretet tesz, hogyha ideje engedi, akkor, amikor ennek napja elközeleg, akkor ő maga szenteli fel a kápolnát. A kápolna épül, és most szeretném misélképeket megmutatni. Ez még a kápolna építésének a kezdetéről van. Sokan székelyek, csángók, tehát a csángók mindenféle ellenszolgáltatás nélkül nekünk adtak egy több hektáros terület. Székelyek, csángók, aztán nem csak székelyek és csángók, hanem a belső hazából is igen sok helyről. Folyamatosan érkeznek az adományok. A kápolnának a zsínnejezése történik. Valamikor októberben igen kozán leesett ott a Székhavason a hó, a fasendejezést akkor kellett hagyni. De most ezt szóltatunk. Itt a kápolna, körkápolna, meg eredendően
követően lesz fölkápolna építés közben. Amióta építjük, ott a székhavos tetején egy több hektárnyi föld újra Magyarország. És ott leng a magyar zászló és az árpádságos zászló. Mindenféle állami és egyházi támogatás nélkül a kápolna épül. És csodák történnek. A kápolna már is fölszentelődött, mert a kápolnában a szentelt biztató beköltözött egy hegyi villeget. A szentelt biztató az egy nagyobb kő, amit a Céherek patak mosott ki, vájt ki. Az, ami szentelt biztató. Beköltözött egy hegyi villeget. Nem csak a fészkét rakta meg, ott költöttek a fiúkká. És egyik alkalommal, amikor a kiváló tanár, a kiváló tanár Antal Imre ott hegedült a kicsi csapatában, akkor a hegyi villegető ott táncolt be. A hegyi villegetőt nem zavarta az, hogy folyamatosan építkezés van. A kápolna már onnan föntről felszentelődött. Ezek nyernek. Zalaegerszegről, amikor először szerveződött egy csapat, Zalaegerszegről ment két fiatal házasember, ők soha nem voltak Erdélyben még. Később bevallották, hogy pusztán kíváncsiságból mentek. Aztán, amikor visszajöttek, akkor mind a kettő felnőtt korában megkeresztelkedett. Mind a kettő, amikor tavaly elkezdték építeni a házat, megtalálta újra a Komács és a sógort, és Kalákába építették egyelőre egyiknek a háza, a másiknak a háza. Tegnap találkoztam meg. Ismét. Olyan belül találkoztam. Azon a helyen csoda történt. Tavaly már több ezer zarándokoltunk Budaföld. Tavaly újra nem egy-kettő, hanem egy busznyi Módvai Csángó magyarodott. Hadd tisztelem úr, celebrálta a Szent Misét. Hadd tisztelem. Egy a verső hozzá. A kápolna előtt sátor volt fölöttük. Az a nyugalmazott öreg pap, aki Gyergyóból jött erre az alkalomra oda, pünkösd hétfőn déli ószövetségi példák. A pünkösd pont azért van, hogy a Ószövetség nincsen. Hiszen a mózesi törvények idején ezt tudni kéne. Szállott rá az apostolokra a Szentlélek ereje. A mózesi törvények idején. A tisztelendő úr jó szándékon, tehát a pokolba vedett út is jó szándékra van kirakva, sorolta az ószövetségi példákat, hatalmas vihartát. Hatalmas vihar. Olyan szélvihar támadt, hogy a sátornak az oszlopai 4 markos fiatalembernek kellett tartani, hogy a tisztelendő fölül el ne vigye a szélvihar. Eső nem volt. Éjszaka is sötétség volt rá. Szent helyen, szent időben nem lehet félreveszni. Csíksomban se lehet félrebeszélni. Amikor Paskai
bíboros úr celebrálta a misét, akkor nem csak zápor keletkezett, hanem ekkora jegegés. Ekkora jegegés. Jóisten állandó kapcsolatban van velünk, a világháról nem lehet letölteni az üzenet. Máshol közlekedik. Ez a kápolna Isten segedelméből ebben az évben állni fog. Állni fog. Ebben az évben, pünkösd hétfőn, nagyon sokan zarándokodni oda. Pünkösd hétfőn délelőtt 10 órakor Gyimesfelsőlókon, a Ciherek-patak hídjánál lesz a gyülekező. Tehát délelőtt 10 órakor Gyimesfelsőlókon a Ciherek-patak hídján. Bükzsércről, Eger környékén van ez a csodálatos falu, nem akárhol. 8 lovas jön, lóból hazán. Különböző korok viseletébe öltözve, különböző korok zászlaján. Miskolcról, Nyíregyházáról, Debrecenből, Gyalogbenedék. Székelyudvarhelyről jönnek az udvarhelyi huszárok. Csíkszeredából is jönnek a csíkszeredai huszárok. Az a tervünk, hogy az avatás ne csak a katolikus egyház részéről történik. Hiszen a Jóisten nem katolikus, nem is református, nem is evangélikus, nem is unitárius. Jóisten tervében nem volt az, hogy oszd meg és uralkodj. Ezért elhatároztuk, hogy a püspökön kívül az egyik püspök fogja főszentelni, mert értesített bennünket, Jakubin György is, hogy Bérmáló körúton van, de az egyik püspökét megbízta arra, hogy a szentelés elvégezze. A püspökön kívül szeretnénk, ha a református egyház, az evangélikus egyház és az unitárius egyház is megáldaná ezt a helyet. Ez a hely része a Mária útnak. Már része a Mária útnak. A Mária út innen, Ausztriából, Máriacerről indul Csíksomlyóra. Máriacer valamikor magyar volt, az magyar jegyőterület. Magyar. Tavaly már örömöm tellett abba, hogy a Magyar Hagyomány műhelyéből 4 fiatalember végigjárt a Mária utat. Végigjárt a Mária utat, és pünkösd hétfőn ott voltak a székhavasok. Orbán Balázs egyik alkalommal fölött jár a székhavasok. Valamikor a 1870-es években. Amikor fönt jár nagy vihartának, akkor még úgy meglehetősen magasult a romfal. A kápolnának a romfal. A vihar elől, hogy legalább a szél ne fújja le onnan a hegytetőről, bemenekült a romok közé. Aztán elkezdett szakadni az eső. Szakadt, nagyon tudott szakadni az eső, eddig még minden évben megáztak. Csíksomlyón is, meg ott is.
ránk fér. Aztán írja a naplójában, kis idő múlva meghasott a felhő. A nap kisütött, és a felhő szakodás aranyos fátyolóval ásott, és a felhők is aranyossá varázslódtak. Ezzel fejezi be jegyzet. Ne csüggedj honfitás! Honodnak aranykora eljövet. Ó, kapta ezt a lábadást. Puska bácsi is csak annyit tud mondani, hogy ne csüggedj honfitás. Honodnak aranykora eljövet. Csak a hiszékenységtel kell megszabadulni. Inni kell. Az egyetlen teremtő és élő Istenben. És ha visszatérek ide nem, akkor tapasztalat, hogy ő nem csak kint és fönt létezünk, hanem és győzhetetlen lesz. Mint azon a pünkösdön az apostolok, amikor rájuk szállott a Szentlélek. Mert győzhetetlenek lettek. Mindig mondom, mindenütt mondom, hogy amikor az ember az apostolok cselekedetébe olvassa azt a történést, hogy ezelőtt 2000 évvel, amikor a Mester már égbe távozott, 10 nappal az égbe távozása után, a 12 apostol már Mátyással kiegészültek, ott van Jeruzsálemben, bezárkózva, ajtó, ablak, minden bezárva. Iszonyan félnek. A félelmüknek kettős töve adódott. A félelmük egyik töve abból eredt, hogy amikor a Mester, akiben már hitték már, hogy ő Isten fiú. Akkor a Mester eltávozott közülük, rájuk lehet. Kérte őket, hogy menjetek és tanítsatok minden népet. Amíg a Mester köztük volt, könnyű volt. De Mester nélkül igen árvának érezték munkat. Külön-külön és együttesen is. Szerették volna teljesíteni, mit kért tőlük az Úr. És az ember szeretné teljesíteni azt, amit kért tőle szüleje, vagy párja, de nem tudja. A megfelelési kényszer félelmet gerjeszt. A félelmek másik tövét hozotta, hogy azok, akik ott kint ünnepelnek, nem segítők voltak. Voltak káldeusok, voltak görögök, arameusok, más népek is. Azok meg tudták ölni a közénk született Istent, Jézust. Márpedig, ha őt meg tudták ölni, akkor bármikor, külön-külön és együttesen is elbánhatnak velük. Aztán hirtelen, mint a széltánton, kinyíltak az oldalak, és az apostolok feje fölött kettős lábnyelv jelent meg. Kettős. Jóisten tudta azt, hogy félelmük kettős tud. És közülük a leggyávább Péter kinyitja az ajtót, és prédikál. 3000 megtörtek. Nem volt szinkron tolmács. Péter arameus nyelven beszélt.
de mindenki érte. A valóságos szeretet, az áldozatból fakadó szeretet szó mindenki számára érthető. Hadd mondok egy példát közben. Magyar Hagyomány Műhelyből egyik asszonyság, egy gimnáziumi tanárnéni tavaly nyáron készült Csíksomlyóra, nem pünkösd alkalmán, más alkalmon. A Hősök teréről indulnak Székelybuszok. Amikor felszállt a buszra, nem vette észre, hogy nem a számozott helyén foglalt el. Aztán jött egy nagy darab román asszony, és elkezdett üvölteni vele. Ordít. Ez a kicsike, apró teremtés fölállt, elé állt a nagy darabnak, így kitárta a karját, azt mondta, hogy ha kikaparod a szememet, én akkor is szeretlek téged. Ezt 3-szor mondta. Aztán még morgott egy darabig ez a nagy darab román asszony, mint a bolhás kutya. Akkor indult a busz, elfoglalta a helyét, ő is, tanárnéni mellette. Amikor indult a busz, megsimogatta ez a nagy darab román asszony a kicsike magyar tanárnőnek a vállát. Kiderült, hogy nem tudott magyarul. Nem kellett tolmács. Ha a szeretet szól az emberből, akkor nem kell tolmács. Hogy se kellett tolmács. Miért állítom azt, hogy Péter volt a legjobb? Hát mert ő volt a legjobb. Amikor a mester szólt nekik, hogy még egy kis ideig veletek maradok, aztán nekem el kell mennem. Ahova én megyek, oda ti még nem jöhettek. Péter akkor, mert Péter azt mondta, hogy Uram, én mindenhova követlek téged, ha kell a halálba is. Mire? Jézus szól, Péter, Péter. De azon a rettenetes éjszakán, amire a kokas megszól, háromszor elárulsz engem. Ott, Kajafásnak az udvarán. Amikor harmadszor is fölismerték, hogy ő a názáretihez tartozik, akkor azt mondta, hogy esküszöm, hogy semmi közöm a názáretihez. És Péter állt föl elsőnek. Aztán a többi is. Elindultak. Én nagyon régóta már, több mint 20 esztendeje azt csinálom, hogy minden alkalommal, amikor szüksége van az embernek arra, hogy töltekezzék Isten mindig időszerű igéjével, akkor a megfelelő részt azt elolvasom. És 20 éve már minden alkalommal érzem, hogy ott vagyunk a helyszínen. Hogy amit olvasok, az valósággá válik. Ott vagyok egy az apostolok között. És mivel élem, érzem a Szentlélek hatalmas kiáradását, elindulok. Jó dolog az ilyen érzet. Ugyanis nincs kötve a bankhoz. 12-en elindulnak. Egy iszonyan sötét világ. 12. Nincs mögöttük banktőke. Nincs mögöttük hadsereg. És nincs mögöttük intézmény, mármint római típusú,
rabszolgává nyomorító intézmény. Történelmileg elhanyagolható idő alatt, az akkori földi világ legsötétebb részén, itt a Földközi tenger környékén, az emberek jaga keresztényé válik. Annak ellenére, hogy a római császároknak kedvenc foglalatossága volt, hogy betereljék őket az arénába, mármint a keresztényeket, rájuk engedik az oroszlánokat, vagy a gladiátorokat. Ember azt, ami tőled van, ami tőled nyilvánvaló van, azt a magadba engedett, ha mindig éled azt, ami időszerű, akkor csodákat érsz meg. Akkor hatalmasan meggyőződsz arról, hogy a banktőke az semmi. Semmilyen hatalma nincs. Semmilyen. A banktőke a butaság. Az emberi butaság. Szkítiában nem volt pénz. Hunniában nem volt pénz. Avariában nem volt pénz. Magyariában nem volt pénz. Mindaddig, amíg Isten és a Szent István nem terelt Bizánci példára pénzért. És megvoltunk. Megvoltunk serkentő társas viszonyban természettel. Ott, ahol már volt. Pénz volt, pénzhatalom. Ott a társas viszony megszűnt. Ott pocsékká tették az ajándékba kapott élő mindeneket. Az erő az nem a pénzben van, az erő nem a hadseregben van, az erő nem a római típusú intézményben van, az erő a szeretetben. Annál nagyobb erő nincs. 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 Isten azzal formálta a világot, ezzel tartja fönn, ez adja a világ összhangzatát. Nem a szent vezekak tartották meg a magyarságot. Az igeszíti emberek. Igazíti emberek a gyülekezni vannak. Ebben az esztendőben, meg aztán sorra a többi esztendőn is. Azok közül az emberek közül, akik segítik a kápolnát építeni, már 3 vannak Tudok-Árpádon a Csánkó magyarságnál. Egyelőre még lakás van. De visszatinítják a magyar nyelvet, ott, ahol erre szükség. Valami ennyit, aminek az alapja nem a pénz. Aminek az alapja nem a hadsereg. Aminek az alapja nem a római típusú intézmény. És ez a folyamat már megállíthatatlan. Ahogy a Faldósúti kápolna megtartotta a nemzet javát Isten hitében, akkor, amikor az egyház papjai majdnem kivétel nélkül békepapok lettek, elárulták az egyház. Úgy ez a kápolna a Magyarság Egyesülésének szent helye. Nem csak lesz, már is lesz. Három kápolnát ígér. Elkezdődött a 3. kápolna is.
annak az építés. Natália nővér 1901-ben születik. Pozsony mellett egy Natália nővér szlovák. Valamennyit tud magyarul, de nem sokat. Amikor ő a trianoni béke gyalászott, ez az iszonyat, ez a fertele, ez a példátlan borszak. Akkor Natália nővér, mivel állandó kapcsolatban van, valóságos, nem öngerjesztett kapcsolatban, Szűz Máriával, az Isten szülőasszonnyal, illetve Jézussal, a belső hazába rendeltetik Szolnokra. Natália nővér folyamatosan kapja az üzenetet Jézustól, illetve Szűz Máriától, az Isten szülőasszonytól. Az akkor regnáló pápa, a 20-as, 30-as években regnáló pápa elismeri Natália nővér látását. Natália nővér látásában Jézus azt kéri, hogy épüljön kápolna. Épüljön kápolna az ő szent anyjának. Budán, a Normafánál, a Szent Anna réte. Az engesztelő kápolna. Ha az a kápolna megépül, akkor a világ győzedelmes királynője. Onnan terjeszti engesztelő Istentől való hatalmát az egész világ.